Van az a bőr, ami nem csak szép, hanem egészségesnek is látszik. És nem, ezt nem lehet csak krémekkel elérni. Lehet, hogy te is jártál már úgy, hogy ugyanazt a krémet használtad, ugyanazt a bőrápolási rutint, de mégis a bőröd az egyik héten csodaszép és ragyogó és feszes, a másik héten pedig egy kicsit fáradtabb, egy kicsit plöttyettebb, és nem értetted, hogy ez hogy történhet. Valószínűleg, hogy ilyenkor mást ettél, máshogy táplálkoztál, és nem kívülről, hanem belülről hiányzott valami. Mindannyian többnyire, akik itt vagyunk ezen a csatornán, elmúltunk 40, elmúltunk 50, és csodálkozva nézzük a tükörképünket, hogy mi történt az arcunkkal, a bőrünkkel, az arckontúrunkkal. Ezeket egyetlen krém, vagy akár egy jó bőrápolási rutin, ezeket a problémákat nem feltétlenül fogja megoldani. Van egy másik út is, ami nagyon fontos, a szép, sima és feszes, fiatalos bőrhöz vezető úton. És nem valami ezoterikus, lidaködös szertartásról beszélek, hanem annyira egyszerű dologról, hogy mit eszel és mit viszel be a testedbe. Konkrét ételekről, vitaminokról, hatóanyagokról és életmód tippekről, amikre sokszor nem is gondolsz. Ez a videó neked szól, ha te is 40 vagy 50 felett jársz, és szeretnéd, hogy a bőröd ne csak túléljen, hanem ragyogó legyen és feszes, és a lehető legjobb formáját hozza. A bőrünk a legnagyobb szervünk, kiterítve egy óriási területet ölelne föl, és minden látszik rajta, ami a testeddel történik. Hiába ápolod kívülről, hogyha valójában belülről hiányzik az, amire szüksége van. Hidratálás, antioxidánsok, vízmegkötés, gyulladáscsökkentés, amiket étellel és táplálékkal tudsz pótolni. 40-50 fölött a kollagéntermelés csökken, a regeneráció lassul, hormonváltozások történnek a testünkben. Ezért nem elég csak kenni, hanem táplálni is. Szerintem az első és legfontosabb élharcosa a bőrápoló, bőrtápláló ételeknek azok a bogyós gyümölcsök. Ezek igazi antioxidáns bombák, a szabad gyökök elleni legnagyobb védelmezőink, a legnagyobb harcosaink, úgyhogy érdemes ezeket tényleg beiktatni az étrendedbe, különösen, amikor szezonja van, de én magam részemről nagyon gyakran vásárolok, vagyis hát nem nagyon gyakran, minden nap eszek bogyós gyümölcsöt, ha más nem mirelit formájában. Szóval ezek a kis gyümölcskék nem csak szépek, hanem okosak is. Tele vannak, ahogy mondtam, antioxidánsokkal, antocianinokkal, polifenolokkal, amik megvédik a bőrt a kollagén lebontástól, és megelőzik a pigmentfoltokat. Ahogy mondtam, fagyasztva is jó, ki is tudod olvasztani, de szuper jó turmixba vagy zapkásába, úgyhogy tényleg az év minden napján elérhetőek a bogyós gyümölcsök, és nem is drágák, ahhoz képest, hogy mennyire hatékonyan hozzá tudnak járulni a feszes bőr megtartásához. A klorofil nem csak a növényeknek ad életet, hanem neked is. Éppen ezért nagyon fontosak a zöld leveles zöldségek, a spenót, a rukkola, a saláta, kelkáposzta akár, tisztítja a vért, segíti a sejtek oxigénellátását, gyakorlatilag belülről tisztítja meg a szervezeted, illetve segíti a sejtek működését. Én azt javaslom, hogy ezeket az ételeket inkább nyers formában fogyaszd, mert főzve nagyon sok vitamin, illetve hatóanyag egyszerűen eltűnik, vagy lecsökken ezekben a növényekben, gyümölcsökben, úgyhogy sokkal jobbat teszel a testednek, hogyha ezeket nyersen fogyasztod. Akár salátába beletéve, akár egy smoothie-ba beledobálva, nyilvánvalóan főzve is nagyon egészségesek, mindenképpen visznek egy kis rostot az étkezésedbe, ami szintén nagyon fontos, de hogyha teheted, akkor próbáld meg nyersen fogyasztani őket. Nem is sejtenéd, hogy a paradicsom milyen fontos a bőrápolásban. A lipokin a paradicsom titkos fegyvere. Gyakorlatilag természetes módon véd az UV-sugárzás ellen. Rendszeres fogyasztása nagyon csökkenti a bőr öregedését, és különösen nyáron ajánlott, hát nyilvánvalóan akkor is van a szezonja. Az egészséges zsírok borzasztóan fontos a szép bőrhöz, a szép, fiatalos, ruganyos bőrhöz, úgyhogy nem kell tőlük félnünk még az étkezésben sem.
Ilyen egészséges zsír például az avokádó. Bőven tartalmaz E-vitamint, biotint és más egészséges zsírsavakat, és ezektől lesz a bőröd igazán rugalmas, sima és ilyen telt hatású. Sokan az arcukra is kenik az avokádót, és az avokádó olaj nagyon sokszor előfordul arcápolási krémekben is, de nincs annál jobb, mint amikor belülről adod meg a bőrödnek ezt a szuper kis tápanyagot. A diófélék szenzációsak, tényleg bármilyen dió jöhet, mandula dió, cashew dió, paradió, mindegyik fantasztikus hatással van a bőrödre, és természetesen az egész szervezetedre is, hiszen természetes és egészséges zsírsavakat tartalmaznak. Omega-3, E-vitamin, cink, ezek mind táplálják a bőrt, de nem csak a bőrt, hanem a hajad és a körmöd is meg fogja köszönni ezt a kis gondoskodást. Arra figyelj oda, hogy azért ne egy őrült mennyiségben egyél ezekből, hanem csak egy-két szemet, mert azért a kalóriatartalmuk ezeknek igen magas, úgyhogy nem kell borzasztóan sok zsírt bevinni a szervezetedbe, még akkor sem, hogyha esetleg természetes és egészséges, mindent mértékletességgel. Az omega-3 zsírsavak gyulladáscsökkentők, csökkentik az irritációt, különösen fontos, hogyha tényleg egy kicsit érzékenyebb bőröd van, gyulladásra hajlamosabb, esetleg rozáceás. Ilyen esetekben a lazac, a csiamag, lenmag abszolút hatásos lehet, hogy belülről kezeld ezeket a bőr problémákat. Hogyha nem eszel húst, akkor egyél csiamagot vagy lenmagot. A lenmagnál az mondjuk nagyon fontos, hogy frissen legyen őrölve. Paprika, hát ez nagyon népszerű nálunk, ugye ez benne van a nemzeti ételeinkbe, és hát elképesztően egészséges. Tele van C-vitaminnal, képzeljétek el, hogy több C-vitamin van a piros paprikában, mint a narancsba. És ez természetesen nélkülözhetetlen a kollagén termeléshez, amit ugye nekünk nagyon boostolni kell 40 fölött, hiszen folyamatosan csökken, és a kollagén felelős azért, hogy feszes és rugalmas legyen a bőröd. Ezt is nyersen javaslom, szerintem szuper jó mártogatós, egy keksz helyett, vagy pita helyett, a humuszba mártogatva, vagy egy szendvicskrémbe mártogatva, vagy akár fűszeres tejfölbe mártogatva is, szerintem fantasztikus csemege. A brokkoli megint nekem egy ilyen szuper étel, nagyon-nagyon sok dologra jó, de hát többek között nyilvánvalóan a szép bőrért is felelős. C-vitamin, K-vitamin, lutein védi a bőrt, és egyébként segít abban, hogy ne legyen ez a szürkés, élettelen színe a bőrnek. Természetesen párolva is eheted, de akár brokkoli rist is készíthetsz belőle, amikor nyersen egy aprítógépbe beletéve egy ilyen rizsszerű állagra készíted el, és ezután kezeld úgy, mintha rizs lenne. Akár egy pörkölttel is megeheted, vagy bármilyen hússal, vagy rántott sajttal, tőled függ, de ez egy nagyon egészséges változata a rizsnek például, és így könnyen be tudod csempészni az étkezésedbe. A citrusfélék, hát tudjuk, hogy az egészség őrei, rengeteg C-vitamin van bennük, ugye nagyon fontos a bőrhöz, de ezen kívül flavonoidokat is tartalmaznak, ami szintén egy nagyon fontos hatóanyag, javítja a bőr mikrokeringését, és egyébként az emésztésednek is nagyon jó, ami nyilvánvalóan szorosan összefügg a bőr szépségével, ha érted, mire gondolok. Nem tudom kihagyni az uborkát, ami nekem az egyik kedvencem, tehát én snackelni is nagyon szeretek egy kis megsózott uborka szeleteken. Nagyon nagy víztartalmú, tehát nagyon kevés kalóriát tartalmaz, úgyhogy egy jó kis snack, de hát emellett más előnyei is vannak. Tele van mindenféle ásványi anyagokkal, szilikával, ami szintén nagyon fontos a bőr rugalmasságának a megőrzéséhez, tehát az uborkával nem lehet mellé nyúlni, ez mindenben fog segíteni, és a bőr hidratálásában is nagy szerepe lehet. És van két olyan szuper étel, ami szerintem különösen fontos 50 fölött, és nem beszélünk túl sokat róluk. Az egyik ilyen a gránátalma. A gránátalmában ilyen ösztrogénszerű anyagok vannak, ami különösen hasznos lehet a klimax alatt, közben és után, és előtt. Tehát aki a változó kor környékén van, annak nagyon javaslom, hogy fogyasszon gránátalmát, mert tud segíteni a tünetek csökkentésében. Egyébként nagyon hamarosan fog jönni, hát ezt szépen mondtam, hamarosan érkezik egy videóm, ahol a menopauzáról, a klimaxról fogok beszélni, egy kicsit más megközelítésben, úgyhogy érdemes figyelni a csatornát, mert szerintem egy érdekes videó lesz belőle.
de visszatérve a gránátalmára, ez nem csak a bőrnek, hanem a testednek és mindennek nagyon jót tesz. Az almaecet is egy ilyen nagyon fontos kis eszköz lehet. Nyilvánvalóan az egész testnek nagyon jót tesz, az emésztésnek is, de nagyon nagy szerepe van a hormonális változásokban is, mert hogy segíti a bélflórát, kiegyensúlyozza a vércukorszintet, ami a hormonális bőr elváltozásoknál kulcs. Van néhány fűszernövény, ami szintén nagyon-nagyon segíti a szép bőrt, és nem is gondolnánk rá, hogy milyen hasznosak lehetnek. Kis adagban, de nagy hatással. A petrezselyemnek nagyon nagy a C-vitamin tartalma, igazi C-vitamin bomba, úgyhogy ezt is érdemes esetleg salátákba, vagy akár smoothie-kba, gyümölcs, turmixokba is beletenni, már aki szereti a petrezselymet, és nagyon segíti a máj működését is, ami ugye a bőr tisztaságért és szépségéért abszolút felelős. A bazsalikom, a rozmaring, a kakukkfű mind nagyon gazdag antioxidánsokban, flavonoidokban, és nagyon jó gyulladáscsökkentők, segítik a hormonháztartást, a hormonegyensúlyt, és segítenek a bőrben létrejött stressz reakcióknak a csökkentésében. Hát és itt van a zsája, ami mellett nem tudok elmenni, mert a zsája az egy klasszikus, természetes hatóanyag, vagy segítség a menopauza idején, úgyhogy ez is nagyon-nagyon tud segíteni a hormonháztartásnak a kiegyensúlyozásában, és a bőrre is nagyon jótékony hatása van. Szórhatod frissen salátára, turmixba, de egyébként teát is lehet belőle készíteni, zsájateát, és így is nagyon hatásos lesz. A spirulina, amit hát nem is tudom, hogy ételhez soroljak-e, hát spirulina port lehet kapni, ez talán inkább étrendkiegészítőnek számít. Ez a kis zöld alga a világ egyik legtápanyagdúsabb élelmiszere. Tartalmaz B-vitamint, vasat, E-vitamint, antioxidánsokat, klorofilt, ezt már ugye tudjuk, hogy nagyon jótékony hatással van a vérre, vértisztító hatású, és abszolút támogatja a sejtek oxigén ellátását. Magas a fehérje és az antioxidáns tartalma abszolút segíti a bőr regenerálódását, rugalmasságát, úgyhogy érdemes akár turmixba beletenni, vannak akik csak simán vízbe téve fogyasztják a spirulina port, de lehet egyébként kapszulában is kapni, úgyhogy amelyik változat neked a legmegfelelőbb, de érdemes fogyasztani. És itt az én következő kedvencem, amit hát nem is minden nap, de hogy egy héten 3-szor biztos, hogy fogyasztok, mert imádom. Én nagy csoki rajongó vagyok, de hát a csoki az mondjuk nem a legegészségesebb a bőrnek, hiszen tele van cukorral, meg mindenféle adalékanyaggal, de a kakaóbab az eredeti formájában tartalmazza az összes jótékony hatást, amit a csokoládétól szeretnénk elvárni. A nyers, vagyis nem pörkölt kakaóbab nagyon gazdag flavonoidokban, magnéziumban, teobrominban, és ezek nagyon javítják a bőrnek a mikrokeringését, és sokkal szebb lesz a bőrnek a textúrája, hogyha fogyasztasz egy kis kakaóbabot. Én egyébként nyers jégkrémet szoktam készíteni, fagyasztott gyümölcsből és egy kis kókusztejből, és ezt szoktam így rászórni kis dekorációnak a tetejére, és isteni finom kis ropogós, csoki ízű finomság. És egy nagy előnye is van, fokozza a szerotonin termelést, és hát a boldog bőr, az ragyogó bőr, így van. Egyébként nyers kakaópor formájában is fogyaszthatod, ez is tökéletes, hogyha nem szeretsz rákcsálni, és smoothie-ba, zapkásába, bármilyen egészséges édességbe belekeverhető. És itt van még egy, hát nem is tudom ezt minek nevezzem, talán fűszer, hát zöldség. A fokhagyma. Hát lehet, hogy a lehelleted nem lesz a legideálisabb, de hogy a fokhagyma az mennyire egészséges, az elmondhatatlan. Hát tudjuk, hogy ez már egy régi házi praktika, bármilyen megfázásra vagy problémára fokhagymát használni, és hát ez nem véletlen. Antibakteriális, gyulladáscsökkentő hatású, javítja a vérkeringést, és így a bőr több oxigénhez, illetve tápanyaghoz jut, úgyhogy ez ilyen minden egyben, mert a szervezetnek és a bőrnek is jót tesz, de hát, hogy korábban is mondtam, ez a kettő nem elválasztható egymástól, hiszen minden, ami a testben történik, az meglátszik a bőrödön is. És akkor jöjjön még egy talán kevésbé ismert, de nagyon-nagyon hatékony kis csodaszer, és ez a macsapor.
Tehát aki szereti a macsát, az biztos, hogy sokat tesz a bőréért, hiszen nagyon sok EGCG van benne, ami egy szuper antioxidáns, csökkenti a gyulladást, küzd a oxidatív stressz ellen, támogatja a kollagén termelést, és azt nem is feledve, hogy olyan energialöketet ad, amire még sokszor egy kávé sem képes. Emellett az energialöket mellett nagyon kevés koffein tartalmaz, ami kevesebb kortizollal, illetve kevesebb stresszel jár, tehát nyugodtabb bőr, szebb bőr. Szóval láthatod, hogy a bőr ápolása nem feltétlenül ott kezdődik, hogy mit kensz magadra, és milyen csoda szuperkrémet vásárolsz, hanem hogy tudatosan táplálkozol, és belülről kezded a bőrápolást. Nyilvánvalóan még ennél sokkal-sokkal több egészséges élelmiszer, zöldség, gyümölcs tud segíteni a bőrápolásodban. Hogyha érdekel ez a téma, akkor érdemes ezeknek utána nézni. Én nyilvánvalóan a legalapvetőbbeket mondtam el, illetve a legfontosabbakat, de hát még milliót lehetne mondani, a szezámmagot, a répát, a kivit, millió olyan zöldség és gyümölcs van, a mangó, papaja, tehát ezek mind borzasztóan segítenek egyrészt a szervezetednek az egészségében, és az egészséges bőr kép megalkotásában is. Szóval nagyon-nagyon fontos, hogy mit eszel, legközelebb, amikor ebédet vagy vacsorát készítesz, gondolj erre is. De természetesen még ennél is többet tehetsz a bőrödért, hogyha vitaminokat, illetve extra tápanyagokat szeretnél bevinni a bőrödbe, hiszen nem tudunk feltétlenül olyan óriás mennyiséget megenni ezekből az ételekből, gyümölcsökből, zöldségekből, hogy valóban látható hatást érjünk el vele, vagyis hát nem mindenki eszik olyan nagy mennyiségben, ilyenkor érdemes esetleg vitaminok vagy táplálékkiegészítők formájában megtámogatni az étkezésünket. Most erről lesz szó. A C-vitamin, E-vitamin, szelén, ez a legfontosabb, vagyis az egyik legfontosabb trió a bőrápolásban. Egyfajta védőpajzs a bőr öregedése ellen. A C-vitamin gyakorlatilag elengedhetetlen a kollagén képződéshez. Az E-vitamin az egy zsírban oldódó vitamin, egyfajta antioxidáns, ami segíti a bőr rugalmasságát. És a szelén az pedig egy sejtvédő és gyulladás csökkentő szuper jó kis cucc. Ezeket napi szinten érdemes kombinált formában szedni, különösen akkor, hogyha fakó vagy pigmentfoltos bőröd van. Szerintem a hialuron kapszulát azt mindenkinek kötelezően kellene szedni, hiszen ezt már mindenki keni a bőrére, de hát sokkal fontosabb az, hogy belülről is hidratáljuk a bőrünket. Mindig rosszul mondom a hialuront, bocsánat, hialuron. Általában hialuront mondok, de most ettől nézzetek el. A hialuronsavat egyébként a szervezet maga is termeli, csak hát nyilvánvalóan egy bizonyos kor fölött csökken a termelődése, és ezért kell lesz nekünk kapszula, vagy bármilyen táplálékkiegészítők formájában pótolnunk. A lényege a hialuronsavnak, hogy megköti a vizet, és ez nyilvánvalóan telt és feszes bőrhöz vezet, nagyon segít abban, hogy szép legyen a bőr textúrája, és hogy csökkentse a finom ráncokat. Ezt érdemes reggel vagy napközben bevenni, méghozzá bő vízzel. Kollagénpeptidek szintén borzasztóan fontos, nem csak 40 fölött, ezt már korábban is érdemes elkezdeni, de 40 fölött meg muszáj. A kollagén az egy fehérje, ami a bőr rugalmasságáért felel, ugye ezt is termeli a szervezetünk, de hát, hogy öregszünk, rohamosan csökken ennek a termelődése. 30 fölött csökken, 50 fölött meg már kritikus szintre csökken. És az is nagyon fontos, hogy hidrolizált peptidek formájában tud nagyon jól hasznosulni. Én ezt is szedem minden nap. Nekem többféle ízben is van kollagén porom, tudom váltogatni, nekem ez az esti kis szertartásom, én bele szoktam keverni 2 deci tejbe, csokisat, epreset, karamellásat vagy vaníliásat, amihez éppen kedvem van, és szépen eliszogatom, ez egy ilyen kis esti, kis nyugtató szertartás. Egyébként, hogyha C-vitaminnal kombinálod, az nagyon segíti a felszívódását. Az omega-3 zsírsavak az egyik legfontosabb gyulladás csökkentő, ugye ezeket használjuk krémekben is, abban is nagyon hatékony. Nagyon segít az érzékeny rozáceás bőrön, vagy bármilyen gyulladásos vagy irritált bőrfelületen. És az sem egy utolsó dolog, hogy javítja a bőrnek a nedvesség megtartását,
rugalmasságát. Lehet kapni egyébként sima halolaj formátumban, ugye ez alapvetően az omega-3 kapszula, lehet kapni vegán változatát is, amit algából készítenek. Szóval nincs kifogás, mindenki szedheti. És akkor most jöjjön két szuper antioxidáns, az egyik a resveratrol, a másik az astaxantin. A resveratrol az a szőlőmag héjából készül, ugye mindig mondják, hogy egy pohár vörösbor milyen egészséges, a polifenolok miatt, hát a resveratrol ez koncentráltan tartalmazza a polifenolokat, ami egy nagyon-nagyon erős antioxidáns. Az astaxantin az egy tengeri alga eredetű pigment, ami nagyon segít az UV-védelemben és a ráncok csökkentésében. Ezeket érdemes kúraszerűen legalább 3 hónapig szedni, hogy tényleg valami kézzelfogható eredményt érje el. Cink és biotin, ez gyakorlatilag egy bőr-haj-köröm alapcsomag. A cink az egy sebgyógyító, akné ellenes, bőrmegújító kis vitamin, a biotin pedig segíti a haj és a bőr regenerációját, tehát együtt egy tökéletes kombót alkotnak. Ha törik a hajad, vagy gyakori a bőrirritáció, akkor ez gyakorlatilag a legjobb kombináció, amit használhatsz. A CBD kapszula, olaj, gumimaci, akik nézik a csatornát, hogy tudják, hogy ez az én abszolút kedvencem, abszolút esküszöm rá, én minden nap fogyasztom, sőt most már az egész családom is. Csökkenti a stresszt és segíti az alvást, ami már önmagában szépítő hatással bír, hiszen egyfajta belső gyulladás csökkentő antioxidáns nagyon segíthet, hogyha valakinek rozáceája van, ekcémája, vagy bármilyen bőrgyulladás vagy bőrirritáció, ez egy szuper erős antioxidáns, úgyhogy nagyon nagy segítségre lehet ebben. Nem csak a bőr szépségében, hanem az oxidatív stressz elleni küzdelemben is, és hát nyilvánvalóan a változó kor okozta megpróbáltatások ellen is, a hangulatingadozások, az alvás és a többi hormonális ingadozás okozta problémák ellen is, úgyhogy nagyon javaslom neked, hogy próbáljál ki valamilyen fajta CBD terméket, mert ezt nem fogod megbánni. És tudom, hogy most rengeteg dolgot soroltam föl, úgyhogy ha már elveszve érzed magad ebben a kis útvesztőben, akkor elmondom nektek, hogy szerintem mi a 4 legfontosabb kezdővitamin. Omega-3 borzasztóan fontos szerintem, hidratálás, gyulladás csökkentés és minden jó, amit már korábban felsoroltam. C-vitamin abszolút elengedhetetlen, nagyon fontos a szervezet működéséhez és a szép, ruganyos bőrhöz, ugye segít a kollagén termelődésben, szóval borzasztóan fontos. Kollagén peptidek, kihagyhatatlan, tényleg kollagén peptid nélkül biztos, hogy hát jó, most nem mondom, hogy nem lehet, de ez nagyon-nagyon hozzájárul ahhoz, hogy tényleg egy szép, struktúrált, feszes arckontúrod legyen, illetve rugalmas bőröd. Úgyhogy kollagén peptid szerintem nagyon fontos. És én biztos, hogy betenném ide a CBD olajat, ahogy mondtam, ennek nagyon sokféle jótékony hatása van, úgyhogy ezt érdemes szintén beépíteni. És akkor most jöjjön egy olyan dolog, ami nem kerül pénzbe, de borzasztóan fontos. Tehát nem kell rá költened egy fillért se, de mégis a bőröd meg fogja hálálni. És ez a luxuskezelés, ami nem kerül semmibe, nem más, mint az alvás. Ha minden este csak 5-6 órát alszol, ezt a bőröd tudni fogja, és nem fogja titokban tartani. El fogja árulni mindenkinek, hogy te csak 5-6 órát aludtál. 40 fölött az alvás, az már nem csak a pihenésről szól, ez a helyreállítás időszaka. Hogyha nem adod meg a szervezetednek az időt, hogy regenerálódjon és helyreállítsa az amúgy is már döcögve működő kisvonat alkatrészeit, akkor egyszerűen nem fog a tested úgy funkcionálni, ahogy kell, és ez a bőrödön is meg fog látszódni egyértelműen. 40 fölött fontos az alvás, 50 fölött meg ez egy felér egy szépségprogrammal. De hogy mit is csinál a szervezetünk alvás közben a bőrünkkel? Elsősorban kollagén termel, tehát nyilvánvaló, hogyha nem alszol, akkor még kevesebb kollagén fog termelődni a szervezetedbe, úgyhogy add meg neki az időt, hogy megtermelje a megfelelő mennyiségű kollagént, ami a szép bőrhöz szükséges. Regenerálja a sejtfalat, főként, hogyha a megfelelő zsírsavak, antioxidánsok jelen vannak a szervezetedben, akkor meg tudja csinálni ezt a kis leomlott falaknak a visszaépítését, ami nyilvánvalóan nagyon fontos az egészséges bőrképhez.
kiegyenlíti a vízháztartást, hogyha eleget aludtál, azt annyira lehet látni az arcodon, amikor felkelsz, egy ilyen telt, feszes, élettel teli bőröd van, és ez azért, mert sikerült bele elegendő vizet pumpálni a szervezetednek. Egyébként ezért van az is, hogy gyakran egy kis duzzanattal ébredsz fel a szemed alatt, aki erre hajlamos, mert hát oda is pumpál egy kis vizet a szervezeted. Szegény nem tudja, hogy pontosan hova kell tenni ezt a vizet, de hát ez nagyon-nagyon fontos abban, hogy szép és feszes legyen a bőröd, hogy megfelelő legyen a vízmennyiség benne. És természetesen alvás közben lefejti a napközben felgyülemlett oxidatív stresszt, ez nagyon fontos. Hát nem véletlenül hívják az alvást szépítő alvásnak, hiszen már az ősidőktől kezdve megfigyelték ezt az emberek, hogy reggel a bőrünk, az arcunk az egy szép és kipihent és felfrissült és ragyogó arc néz rád a tükörből reggelente. És hogy miért még fontosabb az alvás 50 fölött? Hiszen tudjuk jól, hogy a hormonális változások miatt az alvás azért az már nem olyan, mint amikor 30 évesen lefeküdtél, és aludtál, mint egy balta, azt jó reggelt, és átaludtad az egész éjszakát. Ez már nem így van, már forgolódunk, felébredünk, megizzadunk, hallunk valami kis zajt, és kinyílik a szemünk. Szóval sokkal nyugtalanabbul alszunk. A melatonin termelése is csökken, ugye ez az alvás hormon, ami segít az elalvásban, ez is csökken, tehát nagyon sokszor ezért sokkal nehezebb álomba merülni 50 fölött. A rossz alvás az növelheti a kortizol szintet, vagyis az oxidatív stressz, és ez lebontja a kollagént, tehát ezért is nagyon fontos, most képzeld el, ha nem is alszol, meg rosszul is alszol, hát az a lehető legrosszabb dolog, ami történhet. Szóval igen, az álmatlan éjszakák azok bizony ráncokat okoznak, és nem csak karikákat. Na de hogy mit tehetünk ez ellen? Van egy pár tippem, például az, hogy menj aludni minden este ugyanabban az időben, és nem éjfélkor vagy éjfél után, hanem mondjuk legyen 10 órakor, legrosszabb esetben 11, nyilvánvalóan attól függően, hogy mikor kell fölkelned. De hogyha ugyanabban az időben mész aludni, a test szereti a ritmust, megszokja, tehát, hogyha azt mondod, hogy 10 órakor mész el aludni minden nap, akkor már fél 10-kor a tested elkezd rákészülni, mert egy kicsit elálmosodik, mert egy kicsit ásítozol, mert tudja, hogy 10 órakor már mi bizony aludni fogunk, lövik a pizsamát, és készül erre a tested. Így sokkal könnyebb lesz elaludni. Nagyon javaslom, hogy kapcsold ki a képernyődet, ne telefonozzál, inkább olvassál, vagy beszélgessél, vagy gondolkodjál, meditáljál lefekvés előtt, mert a képernyő, vagyis nem a képernyő, hanem a kék fény maga csökkenti a melatonin szintet. Nyugodtan beiktathatsz egy nyugtató teát, egy citromfű teát, egy kamilla teát, egy levendula teát, szépen elkortyolgatod, átgondolod a napodat, és sokkal könnyebben fogsz álomba merülni. Egyébként ilyenkor a CBD is nagyon hatásos, megint ezzel jövök, de hát nekem ez vált be, CBD melatonin kapszulát is vásárolhatsz, ez aztán tényleg mindenből a legjobbat adja. A CBD-t én reggel szoktam bevenni, illetve este melatoninnal, és úgy alszom, mint a bunda, és nagyon jól ki is tudom magam pihenni. Még annyit hozzátennék záró gondolatként, hogy már az ókori filozófusok is megmondták, hogy mint fent úgy lent, mint kint úgy bent. Ugye Hermész Trismegisztosz, a nagy misztikus gondolkodó is erről beszél a smaragdtáblájában, vagy hát nem erről, de azért valami ilyesmiről, és hogy ez nagyon-nagyon igaz a bőrödre is. Amit a testedbe viszel, legyen szó ételről, italról, gondolatokról, stresszről, szavakról, ez mind meg fog látszódni a külsődön is. Ez mind hatással van arra, hogy is nézel ki, milyen a bőröd, milyen a tested, milyen a mindened. A bőr az nem csak egy védőréteg, a bőr az kommunikál, és nagyon sok mindent elmond rólad. Szóval a szépség nem ott kezdődik, hogy mit kensz magadra. A szépség az ott kezdődik, a szép bőr az ott kezdődik, hogy mennyire törődsz magaddal, hogy hogyan nézel magadra, hogyha belenézel a tükörbe, és minden áldott nap csak a ráncokat veszed észre, csak azt, hogy mi a nem jó, akkor pontosan ezt fogod visszatükrözni. Ha viszont meglátod benne az életet, a tapasztalatot, a vidámságot, a méltóságot, a női bölcsességet,
akkor az arcod fényleni fog, teljesen más hatása lesz. Mert nem csak az ételek számítanak, nem csak a vitaminok, a táplálékkiegészítők, hanem a gondolatok és a szavak is, amiket magadnak mondasz. Ez a folyamatos belső monológod is nagyon-nagyon sokat számít abban, hogy hogyan nézel ki, hogy mit látsz a tükörképben. Mert hidd el nekem, hogy az, ahogy te látod magad, mások is úgy fognak látni téged. Én mindig azt mondtam anyukámnak, hogyha én egy pogácsának képzelem magam, akkor mindenki pogácsának fog látni. Így van? De hogyha egy csokitortának képzelem magam, akkor mindenki csokitortaként fog kezelni. És itt nem arról van szó, hogy beképzelt legyél, és öntelt, és kiha én nem, hanem igenis becsüld meg azt, aki vagy, a kis csokitortádat. Úgyhogy mikor belenézel a tükörbe, akkor a szépet próbáld meglátni, és ne a rosszat. Mert rosszat, hibát mindenki tud találni magában. De nem erre kell fókuszálni, hanem arra, ami a szép, és ami a jó. Szóval most elmentünk már egy kicsit filozófikus irányba, elnézést kérek tényleg, ez nem a praktika része, de szerintem nagyon-nagyon fontos az, hogy kedvesek legyünk magunkkal. Szerintem ez lehető legfontosabb, mert a gyerekedet se szeretnéd kevésbé csak azért, mert van ránca, vagy van rajta 5 kiló plusz, ugyanúgy fogod szeretni a gyerekedet is, így van, mert feltétlenül szereted, és ugyanez vonatkozik magadra is. Ne azért szeresd magad, mert ilyen vagy olyan vagy, hanem azért szeresd magadat, mert az te vagy, és megérdemled, hogy szeresd magad. Így van? Hibázni mindenki hibázik, öregedni mindenki öregszik, és ez teljesen független ettől az önszeretet. Ez most hogy jött ide? Ezt ne is kérdezz tőlem, ezt már csak a hardcore virágrajongók nézik, úgyis ezt a végét a videónak, ez nektek szól, csajok, de tényleg nagyon fontos, hogy szeressünk magunkat, és kedvesek legyünk magunkkal, és kedvesen beszéljünk magunkkal, ne szidjad magad folyton, mert na, mindegy, nem is húzom tovább, értitek, hogy miről van szó, igaz? Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, hogyha ideig eljutottál, akkor meg pláne, meghallgattad a kis lelki monológomat. Nagyon kedves tőled, hamarosan jövök egy újabb klassz videóval, és köszönöm, hogy itt voltál velem ma is. Sziasztok!